we are now. Szeretettel üdvözlök mindenkit a folytatásban. Ugye Greg Bryerszel beszélgetünk, és sok-sok-sok csodát mesélt már nekünk idáig is, de még fölteszünk neki egy-két kérdést. Welcome, Greg. We continue the previous chat. Yep. And you told us many magic things, but we will ask a few more questions. Ugye a Hakáról beszélgettünk, és engem az nagyon-nagyon érdekelne, hogy Haka cseréket is szoktatok ti csinálni. Erről beszélnél nekünk egy kicsit? So she's interested in Haka, and she said that we do Haka swaps, but I was like shaking my head, but we don't do Haka swaps. Okay. We have had groups get together and just do half an hour of Haka. And they had fun and they created so much magic for themselves. So Az érdekelne, az érdekelne, hogy így a kezdőknek igazából mit tanácsolsz, hogy hogyan tudnak minél hamarabb ebbe belejönni akkor. Amire te gondoltál, az a Haka intro, olyat szoktunk, az a bevezető. A csere az más, tehát, hogy csereberén esetleg szoktunk olyat, hogy csinálunk Haka intrót, vagyis ilyen ízelítőt, ahol Greg beszél arról, hogy mit jelent a Haka, és hogyha szerencsénk van, és szépen mosolygunk rá, és meg tudjuk győzni, akkor esetleg be is mutatja. Köszönöm. So I just told her that we usually do intro during the swap. So you talk about what is Haka, and we smile enough, kindly, and we ask you, and then lucky enough, you even show how does it look like. Yeah, one poor girl asked the question and got quite afraid. So. Egy szegény lány feltette a kérdést, és teljesen lefagyott. Na azért összeszedem magam gyorsan. Beszélgettem fiúkkal is erről, és már ajánlottam nekik, mert ugye nekem volt szerencsém egy pillanatot látni már a Hakából, és hogy mik azok a blokkok, problémák, élethelyzetek, amikbe ezt te ajánlod, kiken segített már ez a Haka. So she already saw a few blocks of this, and she wants to know what are the problems or the blocks that can come up, or it can be helpful to look at or like release these things. Well, for me, there's many issues with Haka, and like there's a guy teaching Haka, and he's basically teaching men to almost be aggressive. Sok érdekes dolog van a Hakával, van egy férfi, aki tanít Hakát férfiaknak, és ez részben arról szól, hogy hogyan legyünk a többiekkel agresszívak. You know, they start banging their chest and banging each other with their chests and. És hogy verjék a mákasokat egymásnak. It's not what it's about. Ez abszolút nem erről szól. It's about opening up and being present with the intensity of what it is you're feeling. Ez arról szól, hogy jelen vagy az intenzitással, amit érzel. Whether that's anger, sadness, joy. Ez lehet szomorúság, harag, öröm. So we did a class here in Mariansbach in Austria, and then everyone was having to get really angry. You know. Volt egy tanfolyam Mariansbachban, Ausztriában, ahol mindenki nagyon mérges volt. You know, lots of tears as they were able to release this anger. Rengeteg könny és sok-sok harag. The next class we did, they all came back for the second class. Ők a következő tanfolyamra mind visszajöttek. But when it came to actually producing that anger from the past, you could see them get the angry face, but they couldn't feel the anger anymore. És felhozták ezt a haragot, és látszott rajtuk, hogy kifejezik, de igazából már nem érezték azt a régi haragot. They let it go, they released it. Elengedték. So after that, the anger that they had from their past was only in the mind. Tehát az a harag, ami még a múltból jött, ez már csak az elméjükben volt. And that made some really big changes for some of the people that came to the class. És ez sokaknak hatalmas változást hozott.
You know, and this is, so it's really about digging into yourself, going deep inside to where you buried those emotions, and then being willing to really just express it out, or even the joy, you know. Tehát belemegyünk oda, ahol elnyomjuk ezeket az érzéseket, és igazán felhozzuk, és kiengedjük, de ez lehet öröm is. And people really feel the difference between when they're giving haka from anger and outrage and a haka from joy and gratitude. És érzik az emberek a különbséget, amikor haragból hakáznak, vagy örömből és hálából. We started the second class, we started doing a haka for anger, and there were donkeys just in the field next door. And they started braying, and as she came in and walked around the circle, and because they were making so much noise, the horses from the far end of the farm came running to see what the fuss was. So we were trying to do haka with all these animals walking around. It's going, yeah, what's your problem? I missed the first two sentences. So you were doing haka? We were trying to do it with the space of anger and outrage. Tehát, hogy próbálták a harag teréből csinálni a hakát. And the donkeys just started going, and És a started csacsi running up elkezdett, to where we were. és a csacsi elkezdett nagyon zajongani. So, you know, it's like, it just, the energy gets released in such an amazing way. És az energia csak így elengedődik egy fantasztikus módon. When my grandmother died, we did a haka around her Funeral. when we buried her. She died and we buried her. And so the cemetery, we did a haka. Amikor a nagymamája meghalt, akkor csináltak egy hakát. And we were able to express our grief. Grief? In a sense of loss. What is grief? Grief is our sadness, our deep sadness. Tehát, hogy kifejezzék a gyászokat. So, you know, it was really cool because then we could go back to the house and have a big party. Nagyon klassz volt, mert azzal kifejezték, aztán visszamentek a házba, aztán buliztak egy nagyot. És milyen gyakran, mondjad, bocsánat. Mondjad, Barbi, utána mondom. Hogy ő az életében például milyen gyakran tudja beépíteni a hakát? How often can you include haka into your life? As often as you feel the need. Amikor csak érzi a szükségét. Some people, when they first do the class, for a couple of months afterwards, going to the park and just doing haka, or in their house if they don't have neighbors too close. I know some people who were doing haka in silence, just doing the energy of it to release. That's me too. Az, hogy ilyen jó erőben vagy, az is annak köszönhető nagy részt, ugye? Azért ez a... Várja, hadd fordítsam le az előzőt. Igen, utána. You forgot to translate. Yes, because she started to talk. Oh, okay. Ja, igen, hogy valaki még több hónap múlva is kimegy az erdőbe és hakázik, valaki pedig otthon csöndben, hogyha olyan szomszédai vannak, akik nem viselik jól. És akkor most tett fel a kérdésedet. Hogy ezt, hogy ennyire jó erőben van, azt is nagy részt a hakának köszönheti-e? Tehát, hogy ez igazából lelkileg is és testileg is rendkívül jól karban tart és edz, ugye? So you are a very strong man, and she's curious if haka helps you to keep your strength. Mert láttam, hogy elhúzta azt a 3 ajtós szekrényt is egyedül. Because she saw you move the big cabinet alone. I guess it does help me a little bit, but I don't do it often enough to. I'm too lazy. Biztos segít, de nem csinálom gyakran, nagyon lusta vagyok. Really, I'm literally the laziest person you'll ever meet. De hogy tényleg a leglustább vagyok, akivel valaha találkoztál. Ez nem látszik, hála Istennek. Nobody can see that. No, I mean, when I was living with my ex-wife, and we had a Irish wolfhound, and I would walk the hound 15 kilometers a day because I had a hound to walk. Amikor volt feleségemmel együtt laktam, akkor volt egy nagy ír
farkaskutyánk, akivel én minden nap 15 kilométert sétáltam. But now, when I don't have a hound, it's an effort just to walk 100 meters to my car. Most, hogy nincsen kutyám, most az is megerőltetés, hogy 100 métert sétáljak az autóhoz. So, yeah, I was like, I could walk, but why? I could exercise, but why? I could Sétálhatnék, de but miért? Meg csinálhatnék gyakorlatokat, nem miért? Igen, yes, hát gondolom, kutyusod azért sincsen nagyon, mert sokat utazol, mert én azt gondolom, hogy úgy nehéz megoldani. Nekem van, hál' Istennek 2, én reggel este sétálok velük, most is itt vannak ám, hallgatnak téged. So I guess you don't have a dog because you travel a lot, yeah. and it would be really difficult. And she has like 2 dogs Oh, sitting there and listening to us. okay, cool. Vannak velünk. Yeah, I mean, I would love to have a hound, but Nagyon örülnék, hogyha lenne. Én még, amit nagyon-nagyon szeretnék tőled megkérdezni, és majd leginkább kipróbálni is egyszer, az a LomiLomi masszázs. Hogyha ugorhatunk most egy picikét erre a témára, mesélj nekünk erről, kérlek szépen, mutasd ezt be nekünk, hogy mitől különleges ez a masszázs. I'm really interested in LomiLomi, and I would love to try. yeah, Could you tell us why is it so special? it's the LomiLomi. So the word lomi means to touch. LomiLomi just emphasizes the touch. So it's about caressing, touching the body. Yeah. A lomi The érintés jelent, a LomiLomi pedig ugye ez duplázva. We have miri, which is the same thing, but just our language rather than Hawaiian. And És a maoriak máshogy mondják ugyanezt. there's no specific. It covers all forms of touch for nurturing the body, for healing the body. So whether that's deep tissue or light touch. Minden érintés formát magában foglal, tehát ahogy hozzáérünk a testhez, ez lehet finom simítás, és lehet mély fascián való munka is. So I've seen many or LomiLomi done where there was a man my size standing on a girl smaller than you, Bobby, standing on her literally and twisting her body with his feet. And she's in heaven. Láttam egy pasit, aki körülbelül akkora volt, mint én, egy apró hölgy testén állni, aki körülbelül még nálad is kisebb volt, és a lábaival rakta helyre a gerincét, meg a szöveteit, és a hölgy a mennyországban érezte magát. And she's being stretched and twisted just with his feet. So that's his gift. És ő csak a lábával csinálta, tehát ez volt az ő ajándéka. Is mine. So I use my hands to do the same thing. Greg pedig a kezét használja, hogy ugyanezt megtegye. So many what the LomiLomi that I learned was the sacred massage. It was from the Hawaiian temples. A LomiLomi az egy szent vagy szakrális masszázs, ahogy ő tanulta. And it was about honoring and nurturing the body. A test tiszteletéről és táplálásáról szól. So you start at the foot and you're going up the leg, over the buttocks, all the way up the back, around the neck, down the arms. There's these long flowing strokes. Elkezded a talpacskákon, fölmész egészen a combokon keresztül, fenék, hád, kezek, aztán le. Ezek ilyen hosszú, simító, áramló mozdulatok. And there's no stop. You're never not touching the body. És sosem hagyod abba, tehát nincs olyan, hogy nem érinted meg a testet. You're not trying to break the muscles and break the fascia. It's an invitation. It's quite different. Nem próbálod manipulálni sem az izmokat, sem a fasciát, hanem ez egy kedves meghívás a testnek. So the LomiLomi class that we do, it's only but it's effectively just an introduction. Tehát a LomiLomi tanfolyam, amit csinálunk, ez valójában csak egy bevezető. Because the training that we did, it was over several weeks. Mert amit Gregék csináltak, az több hetes tanfolyam volt. Lots of practice. Nagyon sok gyakorlat. We did meditation, we did sacred ceremonies, we did Meditáció, szent szertartással.
We even did things about learning with our own body. Like we went for a walk in the forest beside a stream that was really cold. És az is, tehát arról is szólt, hogy a saját testükről tanuljanak, elmentek sétálni, nagyon-nagyon hideg forrás mellett. And the teacher said, you know, you will be pulled, you will be drawn to go and sit in a pool. És mondta, hogy bele fogtok ülni, tehát hogy fel lesztek készítve arra, hogy beleüljetek ebbe a hideg medencébe. And we, you know, just please go to the pool, take your clothes off and sit in the water. Szóval kérlek, menj oda, vedd le a ruháidat, és üljél bele ebbe a hideg vízbe. And I thought, yeah, I'm not going to do that. No one is going to see my bare butt in the forest. És azt mondtam, hogy ó, hát én nem fogom csinálni, senki nem fogja az én pucér fenekemet nézegetni. I was the first one in the water. Én voltam az első ember a vízben. Like, what the fuck, you know? Hát ez mégis hogy történhetett? And when you sit in the water, you're going, because it's really cold. És ültek a hidegben, és így csináltak, mert nagyon-nagyon hideg volt. And then suddenly the water feels like it's gone warm. You're like you're sitting in a warm bath. És a víz egyre melegebbnek tűnt. And then later, when they've moved along, you get called up to the main pool of this river. And we all go up there and we just sit in the cold water and chat like we're in a spa pool, in a jacuzzi. And you walked without clothes up? Yeah. Aztán pucéren felsétáltak a másik hideg medencéhez, beleültek, és ott csak beszélgettek. Yeah, it was crazy. But it was amazing how we then let go all our fears, our beliefs about our body, how we see our body. And lenyűgöző volt, ahogy elengedtük azt a sok ítéletet, meg kikövetkeztetést a testünkről, meg ahogy mi látjuk a testünket. So many people, they receive LomiLomi on the back. Nagyon sokan LomiLomit a hátukon fogadnak, tehát hogy a hátukat érintik. They feel comfortable with that. És ők ezzel érzik magukat biztonságban. And we teach you how to keep others private when you're working on them, like in the class. So everything's not. És a tanfolyamon megtanítjuk, hogy tudjuk elfedni azokat a részeket, hogy mindenki biztonságban és kényelmesen érezze magát. But again, it's interesting because when we roll you over, you have a choice. I can then go to just almost normal massage where we keep the pelvis area covered and the breast covered, and we just massage the tummy and the legs. Tehát amikor megfordulsz a hátadra, akkor ott van a választás, hogy csak a lábaidat, meg a hasodat szeretnéd masszíroztatni, úgyhogy a mell és a kis medence takarásban van. Or we can just keep the pelvis area covered and we can include the breast in the massage. Vagy csak a kis medence van takarásban, és masszírozzuk a felső testet és a melleket is. It's really a different space. Ez nagyon más tér. Sorry, not many people that would, in New Zealand, that would actually say, okay, today I want LomiLomi. Say again, sorry. It's a different space, and many people in New Zealand would come and they would come for massage, and then sometimes they would say, no, today I want LomiLomi. És ez egy teljesen más tér, és Új-Zélandon sokan jöttek, hogy most ő nem normál masszázs szeretne, hanem LomiLomit. And again, you know, it's your body, your session, what you choose. Ez a te tested, a te kezelésed, amit te választasz. But it's an amazing process. De ez egy lenyűgöző folyamat. And you have to be comfortable with you. You have to trust. But magaddal is biztonságban kell érezned magad, vagy kényelmesen. But in the class, we create a space where you're safe. And és a tanfolyamon teremtünk egy teret, ahol biztonságban érezheted magad. Often I get a sense that somebody's not comfortable with somebody else, so I'll ask them, you know, and I'll even say to the men, you know, the ladies, I say, so anybody here that does not want to be worked on by a man, and
hands will go, oh, okay, gentlemen, please don't ask these ladies if you can work on them. Don't ask at all. És hogy néha érzem azt, hogy valaki kényelmetlenül érzi magát, akár a párjával, és olyankor mindig megkérdezem, hogy van-e olyan valaki, hölgy, aki nem szeretné, hogy férfi érintse meg. És akkor úgy rakjuk össze a párokat, és megkérem a hölgyeket, hogy valamelyik hölgy társuljon hozzá, hogy ő is biztonságban érezze magát. And there are some men that don't want to be massaged by a lady. És vannak férfiak, akik nem szeretnék, hogy nők masszírozzák őket. So, you know, it goes both ways, but we create the space where you feel safe. Tehát ez mind a két irányba megy, de hogy egy olyan teret hozunk létre, ahol mindenki biztonságban érzi magát. And there's no judgment. És nincsenek ítéletek. The biggest person I massaged was 245 kilos. A legnagyobb ember, akit masszíroztam, ő 245 kiló volt. The smallest person I massaged was still in the womb. A legkisebb pedig még a pocakban volt. Ez érdekes lehetett, ahogy önt megmasszírozta. It had to be really interesting to massage the baby in the tummy. Mesélj róla. It's magical. Could you talk about that? Well, part of my training we did was, it's called side-lying pregnancy massage. Sideline? Sideline, so you massage the person, not lying on the back or the tummy, lying on the side. Tehát a masszázs képzés része volt a várandós kismamák masszírozása, úgyhogy ők oldalt feküdtek. And so it's about nurturing mum in the last trimester of the pregnancy and the baby. The last trimester of the pregnancy. Tehát, hogy táplálni a kismamákat a várandóság harmadik trimeszterében. And we're assigned to do 5 massages for somebody. Tehát 5 masszást kellett adni valakinek. And I was for the same person? For the same person? For the same person. And then we have to write that up, and that's our assignment for the school that I studied with. But you always massage the same woman. Same woman for the pregnancy, yeah. Tehát, hogy a várandóság alatt ugyanazt a hölgyet kellett 5-ször megmasszírozni. And it was really interesting. This was a young girl. She was about 20, 21 years old, pregnant, very pregnant, but baby would not settle. Every time she lay down, he wanted to play, so she couldn't sleep. Ez egy fiatal hölgy volt, egy 20-21 éves, és a baba az minden alkalommal mocorgott. And mum was asthmatic, so she was, because she was so stressed. És anyuka meg használta a sprayt, mert ő nagyon stresszes volt. So I gave her this first session, and her and baby slept for the whole hour. És megkezeltem, és a baba egész óra alatt aludt. She went home, and her husband said, "You're not missing one appointment. You're going back for all of these next appointments." Hazament, és azt mondta a férje, hogy te egy alkalmat sem fogsz ebből kihagyni. Minden alkalommal odamész. So while I'm massaging, baby slowly gets engaged. He was ready to be born. And he was so peaceful. És miközben masszíroztam, a baba felkészült a születésre. When he was born, he was like Buddha. He was just like Amikor megszületett, olyan volt, mint Buddha. And I got to meet him, and as soon as he heard my voice, it was like he wanted to play with me. So, you know, they know who you are. Miután megszületett, és meghallotta Greg hangját, akkor egyből fellelkesült, és szeretett volna játszani, mert tudta, hogy ő kicsoda. So yeah, it's a beautiful privilege. It's a beautiful thing to be able to do. Ez egy gyönyörű megtiszteltetés. Ilyen kezelést, illetve ilyen masszást alkalmaznak. Ja, egy pillanat. Yes. Ilyen masszást alkalmaznak nálunk Magyarországon? Én nem hallottam még erről soha. Do people practice this kind of massage in Hungary?
There are people that do it, yes. Not many. They call it all sorts of things. Van egy pár Sometimes ember, what aki happens, csinálja, nem sokan, és különböző neveken fut ez a dolog. sometimes what happens is people learn a skill, then they change the name and add something to it, and then they sell it as their own practice with a new name. Tehát, hogy valaki megtanulja, kicsit hozzárak, ad neki egy új nevet, aztán az úgy csinálja. You know, the man that invented Swedish massage A férfi, aki a svéd masszást feltalálta, lived for 10 years in Japan or China, or he lived in Asia. He learned massage there, then came back to Europe. And 10 said, évig Ázsiában lakott, megtanulta a masszást, visszajött Európába, but he had to call it Swedish massage because everyone was fearful of the yellow devil, the Chinese and the Japanese. de svéd masszázsnak kellett hívni, mert mindenki félt a sárga ördögtől, a japánoktól, vagy indiaiaktól. You said Japanese or Chinese? Yeah, both. Yeah, tehát hogy a kínaiak vagy a japánoktól. You know, so yeah. És azt mondd még el, hogy ugye nagyon sokféle témával foglalkozol, és hogy mi az, amivel úgy tényleg hozzá tudsz segíteni, vagy mondjuk, hogyha egy ember elmegy hozzád azzal, hogy lelki problémája van, valószínűleg abból származó testi problémája. Mi szerint rakod te össze, hogy tényleg megtalálja valaki az egyensúlyt? Szoktad-e a több tudományágat használni, amiről beszéltünk, vagy inkább egyet? So you work with many things, and how do you find out what to do with somebody who has like emotional problems, creating body problems? Do you use all the knowledge you have, like the scientific knowledge, or what do you do with this kind of people? Sometimes, often when they climb on the table, they tell you. Néha meg amikor felugranak az asztalra, akkor elmondják. But the body shouts. The body tells you. A test mutatja meg neked. Literally, for me, the body talks to me. It will say, no, you're massaging the wrong area. Yes, it's sore there, but you need to massage here or there. Tehát, hogy személy szerint nekem a testekből, tehát a testek megmutatják, hogy mire van szükségük, mit szeretnének. Igen, ott fáj, de akkor is ott masszíroz. Or I get a sense of the emotional blocks. Vagy van valami érzékelésem az érzelmi blokkokról. You know, if we're really truthful, we all do that. De hogyha figyelünk, akkor mindezt csináljuk. But we tend to turn that awareness off because it makes us weird to our friends. And so rather than being unacceptable, we don't say anything. De megtanultuk ezt lenyomni, mert hogy túl furák lennénk a barátaiknak, hogyha ezt csinálnánk. Úgyhogy titokban tartjuk. Bocsánat, csak felkapcsoltam egy lámpát. She just turned on the light. So, yeah. I try not to talk too much, but sometimes... Igyekszem nem túl sokat beszélni, de néha úgy sikerül. I just would like to add something or actually ask. So Barbi mentioned at the beginning the swaps and the intro, like a bit confusing. Could you talk about this? What is the difference? What do we do on a swap? What do we do on an intro? Like, what is the difference? És nagyon szépen köszönöm neked, Barbi, mert ez tök jó, hogy segít kitisztázni azt a kérdést, ami bennünk nem merül fel. Úgyhogy nagyon jó, hogy ezt így felhoztad. So an intro, it's basically short for introduction night. Az intro az az introduction, a bemutatkozó estének a rövidítése. You get to hear me talk about myself for 2 hours. It's pretty boring. Hallhatsz engem magamról 2 órán keresztül beszélni, hát elég uncsi. I'd rather just give you my book to read. Odaadom a könyvet, aztán olvasd el. But it's where I really talk about a little bit about my story. It's getting a lot less about my story, but more about what we see, what we feel,
the space that we create, Tehát, hogy pici része az, ami rólam szól, vagyis ugye Gregről, a nagyobb része pedig az, hogy amit látunk, amit érzékelünk. I'll often work on a body, invite somebody up to sit in the chair or on the table. Gyakran dolgozom testeken közben, tehát megkérem, hogy ugorjon fel az asztalra, vagy üljön le a székre. It's to fill in the gaps so that when we start on Saturday morning with alchemy of the body, I don't have to then explain why I do this or because it's like here we are. We now start here. You know the space. You felt it last night. So, and I don't have to keep telling, well, when I had my strokes and da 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 da. Tehát ez részben ki is tölti az űrt, mert hogy szombaton reggel elkezdjük a tanfolyamat, és akkor nem kell az elejéről kezdeni a sztrókoktól, mert hogy egyrészt már hallottad dióhéjban a történetet, másrészt ismered a teret, tehát tudod, hogy honnan indulj el. I talk about my experience with out of body when I left my body after my strokes. Beszélek a saját testen kívüli élményeimről, amikor kiléptem a testemből, vagy a sztrókokról. Well, actually, during my strokes, but yeah. So I talk about that. Talk about my learning curve, how I got out of the wheelchair, how I got my left hand back. Arról, hogy hogyan szállt ki a kerekesszékből, hogyan kapta vissza a bal kezét, How I got my speech back. hogy tanult meg újra beszélni. Talk about my ancestors a little bit. Talk about the mountain behind me. Kicsit az ősökről, a hegyről mögötte. And talk about those things. And even talk about some of the people that I've met while teaching this class and how amazing they are with what they've created. És azokról is, akik ott vannak, akik már korábban jártak tanfolyamon, vagy ismerem őket, és a változásról, amit ők teremtettek az életükben. And the swap, it's more about where people who have been to classes and sometimes people who have not actually, but they come and they learn anyway. És a cserebere pedig inkább azoknak szól, akik már részt vettek tanfolyamon, de nem csak nekik, tehát hogy igazából bárki jöhet. It's where we come to create the alchemy space, the space of gratitude and no judgment. Tehát megteremted az alkímia terét, a hálát, ahol nincsen ítélet. And then we can do whatever we choose, whether that's running somebody's bars, running a body process. Aztán csinálhatsz bármit, amit választasz, vagyis aki fekszik a kezed alatt, futtathatod a bárjait, vagy adhatsz testkezelést neki. I've even seen where one lady says, I don't want anything, I just want to be held. Volt egy hölgy, aki azt mondta, hogy ő nem szeretne semmit, csak hogy fogják. So the lady that was working on it climbed on the table, they cut it up on the table. The one that was receiving just went to sleep with tears coming out her eyes, just from gratitude. És akkor felugrott, a másik pedig megalálta, és így tartotta, és elaludt, a másiknak pedig putyogtak a könnyei a hálától. And she drove 11 hours one way for that swap. És ő 11 órát utazott csak oda, ezért a csereberéért. She just wanted to be held in the space of alchemy. Csak azért, mert szerette volna, hogy valaki őt tartsa az alkímia terében. But you can do anything you want. You can even massage somebody if the other person is comfortable. De hogy igazából bármit csinálhatsz, tehát hogyha az, aki a kezed alatt fekszik, és ő masszírozást szeretne, vagy kényelmes neki, akkor akár masszírozhatsz is. It just gives you the opportunity to come together with people of like mind, to gift and receive, and practice what it is you enjoy doing. De hogy ez arról szól, hogy összejöjjenek az emberek, és gyakorolják és ajándékozzák, amit tanultak, és ezt a teret élvezzék. No, usually a lot of fun. There's lots of laughter. Sometimes we have a lot of screaming when somebody gets a bit sort of dramatic, you know. But Sok buli, kacagás, néha kiabálás, dráma. one lady punched me twice, was cool. I just laughed my ass off. Egy nő kétszer behúzott neki, ő meg csak nevetett. Her husband was a little bit shocked. A férje egy kicsit sokkolódott. So, but you know,
Yeah. And that's what it's about. It's about really just coming together with like and sharing. It's about Just coming together with people of like mind and sharing and being together with. Tehát, hogy hasonló gondolkodású emberekkel összejöjjön és velük legyen. I mean, my real desire would be is that people come to class once, twice if Tehát they have nem to, az én igazi vágyam, hogy az emberek eljönnek egy tanfolyamra egyszer, and then they just spend the rest of their life doing swaps and sharing with others and growing together és without utána me having to talk all the time. csereberélnek, és terjesztik ezt az egészet a világban, anélkül, hogy Gregnek még beszélnie kéne pluszban. But you know, a lot of people really like the class energy, so they come to the class anyway. Nagyon sok ember szereti a tanfolyam energiáját, úgyhogy ők amúgy is jönnek a tanfolyamra. And you know, that's okay too. Az is rendben van. Because what happens is the people who repeat the class, and really it's a lie to say you repeat the class because every class is so different. Tehát, hogy azt, hogy valaki ismétli a tanfolyamot, az valójában hazugság, mert minden tanfolyam teljesen más. But when they come back for another class, they bring with them that energy, they help create and hold that space. So the class actually goes further and further. And De ők further. visszajönnek, és segítik, hogy hozzák a saját energiájukat, a saját jelenlétüket, és segítik ezt a teret növelni és terjeszteni. És ezzel a tanfolyam csak egyre nagyobbra és nagyobbra nő. I'm not having to hold that space for everybody anymore. It's Tehát wonderful. nem csak neki kell tartani a teret mindenki számára. But that space gets deeper and more intense. De hogy ez a tér egyre mélyebb és intenzívebbé válik. Én megmondom őszintén, hogy én ilyenkor is érzem ezt az energiát, pedig most egymástól messze ülünk, de saját tapasztalatból mondom, hogy amikor ott voltam, akkor meg ezerszeresen éreztem, és mindenkinek she nagyon can- ajánlom. She can feel the energy even when we are chatting, but we are not physically on the same place. No, But last time when we did, she felt more intense, yeah. and she could recommend to everybody. És én azt gondolom, hogy itt a holisztikus gyógyászattól kezdve sok-sok minden ágon keresztül tényleg ez a cél, hogy együtt, egymással gyógyítsuk saját magunkat is, és érezzük ezt az energiát ezek a csodálatos tudományok és emberek, szakemberek által. And she thinks that with the holistic healing thing, this is the main idea to heal ourselves together with others. Yeah. Hol lehet megtalálni információt, hogy mikor lesznek workshopok, hol lehet megtalálni, hogy melyik típusúra tudunk eljutni, mik lesznek azok a felületek, ugye a Biobalance Lifestyle Centeren bizonyosan, Facebook oldalon, valamint ugye azt hiszem, hogy a Mi Kezdjük Időben alapítványunk honlapján is meg lehet találni. Mi ezt szerintem a beszélgetésbe bele is fogjuk tudni tenni, hogyha majd kiposztoljuk, akkor ott And it's a legyen. beautiful space. És Greg oldalán is, meg a videó alá is be tudjuk rakni Én is kommentben. ezt gondolom, hogy ott Barbi just asked when can people find more information about the classes? How to At the register, moment, how to come. both websites are being upgraded, but I can. There's Facebook. So I haven't updated a lot of the events yet onto my web pages because they're still being rewritten again. Tehát a honlapján most éppen nem frissítettem, mert azóta nagyon sok minden történt. De a Facebookon is, ugye mindenkinek az oldalán, ahogy Barbi is említette, Greg honlapján is, és ide kirakjuk kommentben. Yeah, alchemyofthebody.eu. I'll put it in a post with this. Video, yeah, okay. And it's really important that if somebody would like to attend the Haka class, they really have to come for the first day of alchemy, because this is where we
build up ourselves and the connection to us, or to ourselves, to look deeper. Tehát, hogy nagyon fontos, hogyha valaki szeretne jönni a Hakára, akkor nem véletlenül van előtte ez az egy nap alkímia, mert ott készítjük fel magunkat, hogy tényleg bele tudjunk lépni abba, amiben szeretnénk, és ki tudjuk belőle hozni azt, amiért csináljuk a Hakanapot. There's a ami nekem space még- that we create. Hallgatom. Szégem, There's a space that we create. és az a tér, amit mi teremtünk, Igen. megteremtünk. Ami nekem még nagyon fölkeltette az érdeklődésem, és kérdezem, hogy lehetséges lenne, hogy esetleg tényleg egy ilyen párnapos, olyan hasonló dolgot szervezni, mint amiről beszélt is Greg, és arra én nagyon szívesen ajánlanám a Dunakanyart valamiért, hogy esetleg akik már többször megfordulnak ilyen workshopokon, még most nyáron összehozhatnánk egy ilyen párnapos dolgot, amit majd a Greg fog tudni elmondani, hogy igazából miket foglalt magában. Mire mondod? Igen. So she's asking if we can create something similar like you did in the LomiLomi class. Yeah. So she would love to do something at the end of the summer with the Lomi and like build up something in Dunakanyar. Yeah. Yep. Absolutely. De oda már csak olyanok jöhetnek, akik kipróbálták. És tudják, hogy miről szól ez. Ugye? But only for people who already attended something and they know what is this about. Mhm. And if they haven't attended, we can create a day where they can learn. De úgy is csinálhatjuk, hogy előtte tartunk egy napot, ahol aki szeretne oda jönni, ők meg tudják tanulni. Szuper, szuper. That would Én be really nagyon great. várom. Mhm. Én nagyon várom. She's really looking for that. Mindeneket lezárandó, én annyit szeretnék még kérdezni, hogy Greget mi teszi igazából boldoggá? So at the end of this whole conversation, Barbie would like to know what is the thing that makes you feel happy? Watching people change. Látni Watching people embereket feel more joy. változni, több örömet választani. That you watch the bodies become more joyful. Látni a testeket, ahogy örömtelibbé válnak. That's what keeps me going forward. Is when I see people go from sad, down, broken people to people who are walking with joy and energy. Ez az, ami előre visz folyamatosan, látni embereket a szomorúságban és a ilyen összehúzódott állapotból örömtelivé válni. Yeah. Bizony ez az élet értelme, nem nagyon más, amit próbálnak ránk erőltetni. This is the main purpose of life, Absolutely. not the other thing that people want to make us think. No. Én The nagyon more you- szépen köszönöm. Nagyon meleg van itt ebben a szobában, de már fázom, mert ráz a hideg a gyönyörűségtől, és attól, ahogy átjön az energia. Nagyon szépen köszönöm nektek, és remélem, hogy mi hamarabb találkozunk. She said it's really hot in the room where she's sitting, but now she feels cold because she's like shivering Mm, because of the beautiful energy we are creating together. Thank you. And she's really looking forward to everything that's coming. Yeah, I'm too. I'm really excited. There's something that was written a while ago, and it's just a little expression people post out. The Tehát, hogy longer ő you is, live your life, the more you realize the things that are important aren't things. Szégem, de The azt more you hiszem. try to live your life, Tehát, hogy minél jobban éled az életedet, the things that you think are important aren't things. They're not things. They're people, But- they're beings. The things that you thought were important
are not things. I don't get this part. Sorry. Your microphone wasn't. No, I've lost Yeah, my his voice. voice is, yeah. Can you write in the chat? I'll type it in the chat for you. You can post it. Thank you. Okay. So, köszönöm. Thank you. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, Greg. Én nagyon-nagyon örülök, hogy megismerhettelek, és tényleg nagyon várom a következőket, és hogy kicsit én is bele tudjak mélyedni ebbe az egészbe még jobban. Köszönöm szépen. És köszönöm Zsófinak is. Zsófinak is nagyon hálás vagyok azért, amibe belehúzott már magával. És remélem még sok-sok csodás dolgot fogunk együtt művelni. Köszönöm szépen. Köszönöm én is, Barbi. Thank you so much. Thank you, Greg. Legyen csodás estétek, és legyen minden hallgatónak majd csodás estéje, akik ezt végig hallgatták, és azt gondolom, hogy tényleg sokkal-sokkal gazdagabbak lettünk. Have a beautiful evening for everybody who's gonna listen later or now. And we I don't even know how to translate. So we feel much better and more blessed after this topic. Yeah, very cool.